Namaste. Namaste. How are you guys? Hogy vagytok most? Shit. Én elég szarul vagyok. What else? Mások? Good. Jó? Jó? Okay. Rendben. So let's get started. Akkor kezdjünk bele. Who would like to start? Ki az, aki szeretne esetleg bármit is mondani? It's been only 2 days together, but I experienced so much ups and downs. Az elmúlt 2 napban rengeteg fentet és lentet éltem meg. And suffering in physical, emotional and Fizikai, mental level. érzelmi, mentális szinten is megszenvedem. And I feel it's overwhelming. It's enough. This is what I can. I just wanted to say out loud. Szeretném csak kimondani, hogy elég most már. Csak szerettem volna hangosan kimondani. What's the main cause of the suffering? Mi The a, I. What? The one who suffers, I think. mi a valódi oka a szenvedésnek? Az, aki megszenvedi a szenvedést, a válasz. Okay, good news is that it doesn't exist. De akkor látod azt, hogy az nem létezik? The one who suffers. Az, aki szenved. Okay. We will get into that, okay? Mindjárt rátérünk erre The is. one who suffers. Arra, aki szenved. Where is it? Hol van? Mostly I experience through my body. Testen, Where exactly it is in your body? testemen the one keresztül which suffers. érzékelem. Akkor The hol one van a who testedben suffers. pontosan az, aki szenved? Hol található? True. If I'm looking for it, I can't find it. Ha keresem, nem találom. Okay, but there is like a deep, as you say, if there is Azt deep mondod, suffering. hogy mély szenvedést élsz meg. You heard a lot about spirituality. Rengeteget hallottam a Don't be too spiritualizmusról. fast, and don't be too clever. Nem kell túl okosnak better to lenni, be- vagy elhamarkodottnak. To be as honest as possible. Az a legjobb, Okay? hogyha csak olyan Forget őszinték about vagyunk, cleverness and all amennyire csak answers which lehetünk, you és know. felejts el minden We don't want okosságot, these vagy answers anymore. kész válaszokat. Erre nincsen válaszod. So now you feel suffering at the moment. Tehát most ebben a pillanatban At this szenvedést élsz meg. I'm At changed this to moment. Hungarian, okay? That's okay. Ebben a pillanatban nem. Not at this moment. Okay, not at this moment. So this moment is fine. Ez a pillanat akkor rendben van. So how the suffering comes to you? What way? Hogyan érkezik, mi módon How was it érkezik meg a before the szenvedés? meeting when you said Mielőtt you felt találkoztunk bad? volna, és azt mondtad, hogy te szarul vagy. Testérzetekben és érzelmekben, érzetekben. I feel it in my body as a body sensation and also as an emotional sensation. Yes. So where exactly in your body? Pontosan hol érzed? And the chest and the back. Ezeken a pontokon, a fejemben, a melkasomon és a Okay, hasamnál. so what's the main thought right now? Close your eyes Csukd be a szemedet, és vizsgáld meg, mi az a gondolat, and tell me what's the main thought behind it. mi az a fő gondolatfonal, ami most benned van. Or the thought which is coming back. Vagy az a gondolat, ami Most kísér often. téged, ami a legtöbbször megjelenik. Forrástól való elválasztottság. The feeling of being separated from the source. I can answer with Mindegy. I can answer with a story from my childhood because it Egy represents pretty történettel- nicely what I experience again and again. Történettel tudom talán legjobban szemléltetni, ami újból és újból megtörténik velem.
When I was 2 years old, I was drawn to a lake. Amikor 3 éves voltam, egy tóhoz vonzódtam, vagy ott? I was drawn, megfulladtam. Okay. So he was okay. Suffocated. So he was suffocated. Okay, sorry, I turned to Hungarian. So he was drowned, so megfulladt egy tóban 3 évesen, majdnem belefulladt egy tóba. And I had an experience over there, lots of struggling and nagyon erős fight for living. Tapasztalás volt, hogy meg kellett küzdeni az életért, hogy életben maradjon, ne fulladjon meg. Really heavy body sensations as well. You remember it? Nagyon erős testérzetek. 2 years old, you remember? Yes. Okay. Még mindig emlékszik rá, nagyon kicsi volt. I wanted to catch the light with a little bucket. El akarta kapni csak a vödrével a fényt, ami a vízben volt. And when I was over the suffering, és amikor véget ért a szenvedés, that was the most pleasant and joyful moment. Az volt a legcsodálatosabb, What was this pleasant and joyful? Which was? When the suffocating and all the struggle were over, I just give up. Tehát amikor tulajdonképpen megfulladt és véget ért, és megadta magát a fulladásnak, akkor egy csodálatos élményt élt meg. Yeah, that was love. És a szeretetet élte meg. And I didn't want it to change it back, but my father revived me. Nem akartam, hogy megváltozzon, de az apám valahogy vissza tudott hozni innen. Megmentett. And the struggle started over again. És akkor ez a küzdelem újból felé lett. And something really similar I experienced through this. Nagyon hasonlít ehhez az élményhez. But somehow I put effort to go through to this point. Valahogy erőfeszítést teszek, to go through which point? Hogy elérjem újból ezt a pontot. Which is what? Melyik pontot szeretnéd újból elérni? Not struggling and being in love. Hogy ne küzdjek, not struggling, ne küzdjek tovább, és hogy a szeretetet tapasztaljam. Tehát ezt a pontot szeretnéd elérni? Being dead. Mondhatjuk úgy is, hogy like it was in this experience. Hogy mint ebben a halálközeli élményben, ahogy éreztem magamat. Megszabadultságot, felszabadultságot, boldogságot, szeretetet éreztem akkor. And when it reversed, és amikor visszafordult, the struggle started again. I don't want to lose it somehow. I wanted to grab. Ez a küzdelem elkezdődött. Nem akartam elveszteni, meg akartam tartani. Yes, I wanted to grab and sometimes. Meg akartam fogni és megtartani. So you are longing for some state, yes? Tehát egy bizonyos állapot után vágyakozol. For some relief state, yes? Egy olyan állapotot vágysz nagyon, amit megtapasztaltál, és amiben megkönnyebbedtél. Because it's nicer and it's better than life azért, mert yes? szebb és jobb, mint a valódi élet, amit itt tapasztalunk. Do you think something right now? I mean, it's not thinking even. Do you feel something right now is wrong and out there is good? Hogy ebben a pillanatban valami nem helyes, és ott abban az állapotban pedig ott rendben van, ott helyes. No, the answer is coming from my head. Úgy érzem, a válasz a fejemből érkezne. And it says, és azt mondja, it's impossible to be that the moment is wrong. That the moment is wrong. But this is my mind. Wrong, not good. Hogy azt mondja az elmém, hogy nem lehetséges, hogy ez a pillanat nem helyes, vagy bármi rossz lenne vele. How strongly might be developed attachment to some Nézzük meg, relief state. Az elménk milyen kötődést alakított ki egy olyan állapothoz, amiben felszabadultságot érzünk. I've met a couple of people, quite many actually. Tényleg hidd el, hogy nagyon sok emberrel találkoztam, akik hasonló dolgokat éltek meg. Either moments of bliss or even years or weeks. A gyönyör állapotát, az áldást tapasztalták meg, a megszabadulást, or love, as you say. akár sok időre is a szeretetet.
And then it was gone, like everything és aztán is egyszer changing. csak eltűnt, mint ahogy minden változik. And afterwards, és utána they became just miserable. És utána nyomorultul érezték magukat. Miserable nyomorultul, because they didn't have that something which tastes so good. Az, ami annyira ízlett nekik, és az eltűnt. So they interpret és úgy everything else as wrong. Hogy minden más, ami nem ennyire, as wrong, ami as nem bad. ilyen, az nem jó, az nem helyes, az nem elég. And they really deeply inside think. És nagyon-nagyon mélyen úgy gondolkodnak, that they should be in this relief state non-stop. Hogy 0-24-ben csak ebben az állapotban kellene Intellectually they might létezniük. say, oh, it's nothing, I don't believe it. Intellektuálisan lehet, hogy azt mondják, hogy ez But semmiség, nem hiszek benne. De legbelül tudat alatt nagyon kötődnek ehhez a hiedelmükhöz. And they just want to get rid of the experience which is now. Meg akarnak szabadulni attól, ami most van. To get something what they experienced in the past. Hogy valamit elérjenek újból, amit már a múltban megtapasztaltak. So their life is constant ignoring what is present. És ezáltal az életükben mindig megtagadják, ellenállnak annak, ami éppen történik, és ez szenvedést okoz. And longing for something which is in their head and their memory actually. És egy olyan után vágyakoznak egyfolytában, ami csak a fejükben létezik és a memóriájukban. Notice that you remember it. You remember both. You remember everything. Mindenre emlékszel. Ez az emlékezetedben él. You remember relief states. Emlékszel ezekre a felszabadult állapotokra. És emlékszel azokra az állapotokra is, amikor összehúzódtál, amikor egy beszűkült állapotban vagy. I've met no person on the planet. Nem ismerek olyan egyént ezen a földön, aki képes volt arra, to produce hogy újból legyártsa a relief state for the whole life. I've met no one. Hogy legyártsa azt az állapot, amiben mindig egy felszabadult állapotban létezik. Ilyen ember nem létezik. Ilyen ember nem létezik. Egész egyszerűen nem létezik. So this belief is nonsense. Tehát ez a hiedelem, ez badarság. It's not possible to succeed. Egész egyszerűen nincs esélyed arra, hogy sikerüljön. Not possible. Esélytelen vagy. You know it. És ezt valahol legbelül tudod. Or you believe you can succeed to have this relief non-stop. I mean, vagy pedig azt hiszed, hogy képes vagy arra, hogy ezt a felszabadultságot éld meg mindig. Például a heroinisták. És egy ideig a herointól megvan ez. És aztán még egy dózis már megint. És újból és újból. De amikor nincs ott a heroin, akkor szenvednek. It's not possible to get happiness this way, to get relief this way. It's not annak, hogy a boldogságot elérjük, vagy pedig a felszabadulást. If you want to be free from this longing, ha valóban szabad akarsz lenni ettől a vágyakozástól, if you want to be free from this longing and also szabad akarsz lenni ettől a vágytól, és az összehúzódásoktól, just understand and see, akkor értsd meg és lásd tisztán, that your real nature, hogy az igaz természeted is having everything. Mindennek a birtokában van. All experiences. Az összes tapasztalásnak. It doesn't divide experiences. They nem osztja fel a tapasztalásokat. Mind a tudatosságban jelennek meg. Erre is emlékszel, arra is emlékszel. Because you were present in azért, all mert jelen those voltál experiences. minden egyes megtapasztalásodban, amit eddig megéltél. If something came, és ha valami jött, if your sudden blissful experience or relief experience came, egy áldott állapot érkezik, a gyönyör, a felszabadulás. Hogyha volt kezdete, akkor van vége is. Ha valami megjelent, és nem volt ott mindig, fogjuk föl, hogy akkor annak el kell, hogy távozzon. Minden, aminek kezdete van, annak vége is van. Csak időkérdése. Same with the very deep suffering. Ugyanígy igaz szerencsére ez a szenvedésre. Ha jön, akkor megy is.
Tulajdonképpen minden este megszabadulunk tőle. Every night the Minden egyes este is out. a szenvedés kihúny. There is no sufferer. Nincsen szenvedő. Semmi sincs. Minden egyes éjszaka megéljük ezt. Ez a vágyakozás. Coming through every night. Minden egyes éjszaka megérkezik. Csak nem igazán emlékszünk rá. That's why we have power to live another day. De azért van erőnk, hogy egy újabb napot éljünk. Csak emiatt van lehetőségünk. So if we will be relying on something which is coming and arra going, hagyatkoznánk, ami egy jelenségszerű, tehát megérkezik és eltűnik, akkor biztosan csalódni fogunk benne. There is no other option. If we Nincs really más opciónk, ha tényleg erre hagyatkozunk, ami egy tárgy. On something which has the beginning. Egy tárgy, aminek van kezdete. We will be crying when this will be gone. Akkor sírni fogunk, amikor elveszítjük. But if it's coming, de ha megérkezett, it will go. Akkor el is fog menni. This is just the nature of things. Ez a természete a dolgoknak. Minden egyes tárgynak ez a tulajdonsága, ezzel nem tudunk változtatni. So the only relief we can get, tehát az egyedüli megszabadulás, kikönnyebbedés, amit elérhetünk, az a megértése mindennek. That there is no really, it's better don't to fight, it's too much. Nem kell ellenkeznünk, ellenállunk ennek. Fight with something which is not possible. Ellenállni valaminek, amit nem vagyunk képesek really ellenállni. Possible. Tehát ez egy lehetetlen küldetés lenne. Have some relief. Lehet, hogy némi nemű megkönnyebbedést kapunk a megértés által. That your natural state hogy a természetes állapotod mindenek fölött áll. So right now we could either tehát ebben a pillanatban választhatunk, hogy hova visszük a figyelmünk. To the longing. A vágyakozásba, valaminek a hiányába. But we can also look at this longing. Vagy pedig meg szembenézzünk a vágyakozásunkkal, és megnézzük, hogy mi építi fel. Összehasonlításon alapul. Az egyik élményünket a másik élménnyel összehasonlítjuk. Ez szép, ez jó, ezt nem szeretném, a jó élményeket szeretném, a rosszakat kizárnám. But life is both. De az élet mind a kettő. For everyone. Mindenki számára. I have both. Nekem is mind a kettő jelen van. Mindenem van. Everything. Minden. I've met no one on the planet who didn't have tough experiences. Akinek ne lennének kellemetlen megtapasztalásai. And I've met no one who doesn't like good. És olyannal se találkoztam, aki nem csak a jó élményeket szeretné, és szeretné elkerülni esetleg a rosszakat. This human body will behave like that. Az emberi testünk így viselkedik. But bring yourself to the clarity. De vidd magadat oda a tisztaságba, és vedd észre, hogy van olyan részed, ami szabad mindettől. Önvalód egy része teljes mértékben szabad mindettől. Absolutely free from this. Teljes mértékben szabad. And you can ask yourself a question. És megkérdezheted magadtól, do you want to dream this dream a kérdést. Any longer? Meddig szeretnéd még ezt az álmot álmodni? Akarod még folytatni? Usually this kind of dreams they gives us something. Általában ez a fajta álom usually they gives us something. Valamit ad nekünk. Nem vagy fáradt tőle, amit ad? Stop. Akkor csak mondd azt, hogy állj. Nem szeretném tovább álmodni. Ennyi. The story ends. Ennek a sztorinak itt a vége. If we will pick up, I've met many people, even myself was one of them. If we will pick up one story, felragadunk egy sztorit, én is közéjük tartoztam, akik ezt csinálták, made impression on us, aminek nagy benyomása van ránk, and on others, és másokra is. We might stick to this story. Akkor valószínűleg ragaszkodni fogunk ehhez a történethez, sztorihoz. But you can see either you want it or not. De láthatod, akár akarod, akár okay. Nem. This story was also ez a, a flower in this universe. Volt. It's fine.
Az univerzum egy virága volt. Rendben van. Fogadjuk el. Semmi sincs rossz vele. Ez volt a tapasztalásod. És tiszteljük meg ezt a tapasztalást mély tisztelettel. It's nothing wrong. Semmi sincsen, ami rossz lenne vele. But you can choose other way now. De választhatsz most másképpen is. Really? Tényleg. And you will be dreaming differently. És akkor egy különböző álmot fogsz megélni. This is what I would like to choose. Good. Ezt szeretném választani. Then choose it now. Rendben, akkor most válasz így. So look, how we can look at it. Nézzük meg, hogyan nézhetjük. Can you bring your story meg. here? Ide tudod hozni most a történetedet? Can you have your story in front of yourself? This Kérlek, is here. jelenítsd meg magad előtt a történetedet. Látod magad előtt? Itt van ez az energia. You are free from this, you see? Szabad vagy tőle. Azáltal, hogy képes vagy látni. It, you are free from it. Azáltal, hogy látni vagy képes, szabad is vagy tőle. And you can take it down. És le tudod tenni. Hagyd megpihenni. It just evaporates. És hagyd elpárologni. What's your desire? Mi a vágyad? Other desire. Any other direction? Van-e bármilyen más irány? At this moment, no. Ebben a pillanatban nincsen. Okay, but then at least you can leave this and you can open your eyes. Hagyd azt most ott, nyisd ki a szemedet, és üdvözöld a világot. Empty. Üres. We don't know what's next. Nem tudjuk, mi lesz a következő. No, a desire just came up. Yeah. Jött egy vágy. To experience, and it's to experience being full of life and just somehow to start. Great. Megtapasztalni magamat teli élettel, és csak elindulni. Az életteliség életet élni szeretne. Yes, this is our need also. Yeah, this is our natural need. We want to be alive. Ez egy természetes igényünk. Élni akarunk, kapcsolódni, jelen lenni. Very good. Nagyon jó. This desire will manifest. Ez megteremtődik. And you say, I want this. És azt mondod, that's it. Ezt szeretném. I want this. Ezt szeretném igazán. Leave that one. Azt pedig hagyd ott. Forget everything, even desire now. It's just enough to be connected with még ourselves. A vágyakat is. Elég az önvalóval kapcsolódnunk. And if some desire comes, és ha a vágy megjelenik, amely or új, which is in a way that you connect with it, that you become already a little bit alive, ami az élet felé húz. This is something the beingness ez az lényed, az, ami a legbelső lényedből csak megjelenik, és csak engedd meg, hogy megmutassa magát. You want something new. You asked if I want something new? No, I'm... Yes, I want to dance. Exactly. We will dance today a lot. Akarsz valami újat? We igen. Will dance. Kedvem van táncolni. Fogunk is ma táncolni. I want to see the world, of course. És a világot. I want to see the world. Want to see the world. Look. Meg szeretném nézni a világot és körülnézni. Look, you have it. Look. Itt van. Nézd meg. Look. Nézd. It's like I picked one and all the others are coming with it, the friends. I want to create. I feel the creation. I don't know what and how, but I feel that I would like to create something.
Úgy érzem, hogy alkotni szeretnék valamit. Then you will follow it, but don't think too much. Akkor csak kövesd ezt, ami megjelenik belül, anélkül, hogy túl gondolkodnál. Miért is ne? Do what you feel like doing. Tedd azt, amit szeretnél csinálni, amit szeretsz csinálni, amit csak jön. Not? Miért is ne? Engedd meg. How was with kids? The kids, a gyerekekkel is így van, nem igaz? Ha játszani szeretne, they just play immediately. Egész egyszerűen azonnal játszani kezdenek. És mindent felhasználnak ahhoz, ami játékhoz. De valahogy ezt elfelejtettük, hogy ezt megtehetjük. But who will not allow us? És aztán kérdezzük meg azt, hogy ki az, aki nem engedi meg nekünk. Nem csak ez az, ami visszatart. Tedd félre, és tedd azt, amit szeretnél. And life wants this as well. Az életnek is ez lenne a kívánsága. Life wants to grow. Flower. Az élet növekedni szeretne. Szeretne kivirágozni. So when this energy, sometimes this energy is keeping us like here. Oh no, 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 néha ez az energia itt tart minket. Oh no, nem. No, how will I do it? Oh, it's not possible. I would like to, but I can't. Nem tudom, de nem lehet. Nem szabad. Én. Just look at it. Csak felejtsd el. The habit will be coming back this way, and you are just refusing. És a megszokások visszatérhetnek, de egész egyszerűen csak elutasítjuk őket. This I know. Megköszönjük, és azt mondjuk, hogy köszönöm, nem. Different. Okay. Rendben van. Yes. Yeah. Igen. Something else? Van még bármi esetleg? Dealing with body sensations, but in the light of your words or what was previously said. Még mindig vannak testérzeteim, de a szavaid által, abból a fényből tekintve rájuk. I feel just let them happen and not give them too much attention. Azt érzem, hogy hagyom, hogy legyenek, és nem fordítom túlzottan a figyelmet rájuk. Good. Nagyon jó. It's all okay. Minden rendben van. It's all okay. Mindent el lehet fogadni. Okay? Okay.
Folytatva tovább ezt a gondolatot. Maybe continuing with this thread of thoughts. No, because we are recording. Okay. Amikor ez az energia, ez a jelenlét, ez a tiszta jelenlét, energy, this clear energy, this presence jelen van, és ebben vagyok, is here and I am in it. Ilyenkor minden annyira egyszerű. Everything seems so light and easy. Egy pár napig ez ki is tart, vagy akár egy hétig, mert innen eltávolodok. Few weeks, it can hold on like this, it can be kept like this. És minden elkezd besűrűsödni. But then everything gets more dense. És egyszer csak elveszítem. All of the sudden I feel I lose it. Okay, yeah. Mm-hmm. És a kérdésem az lenne, the question really is, hogy anélkül, hogy ez az elmémnek egy szokásos gyakorlata lenne, without being my mind's just occasional practice, how to keep, how to find ezt a pontot magamban, this point in myself, érzékelve, hogy ez egy elme feladat, that is only an exercise of my mind, and it only came through that. How is it possible? Hogyan lehetséges? Milyen módon? Okay. It's not in the hands of our mind. Ez valóban nem az elménk kezében van, hatáskörében. It's not in our mind hands. Please understand Ez nem az elménk hatásköre. Kérlek, értsd meg ezt. No amount of effort will do it. Nem lehetséges annyi erőfeszítést tenni, ami képes lenne létrehozni. Tehát nem az erőfeszítésünkön múlik. Many people report the way you say that. Sokan mondják ezt, amit te is elmondtál. Itt vagy az elvonuláson. Maybe couple of days after, a couple weeks after. Utána pár napig utána, vagy egy pár hétig. Is easy, easier or easy? Könnyebb, vagy könnyű. And then the habitual mind comes back. És utána a megszokott elme funkciók visszatérnek. Comes back by itself. Önmaguktól elkezdenek and still élesedni. we are in the same loop, yeah? És utána ugyanabba a körforgásba vagyunk, megszokásban. Once again, I repeat, it's not in our mind's head. Még egyszer megismétlem, ez nagyon fontos, hogy really ez nem az elménk hatásköre. Meg kell értenünk, what's happening in szatszang, hogy mi az, ami szatszangon történik. It's not that the mind got the message. Nem az történik, hogy az elménkkel fölfogtunk valamit. Or the mind knows now how to. Az elménk megtudta, hogy hogyan kell csinálni. We don't know how to hear. When we are really in satsang, we don't know how to. Nem tudjuk, hogy hogyan, amikor szatszangban vagyunk. Egész egyszerűen a tisztaság van itt, a jelenlét van itt, anélkül, hogy bárki is tudná. The one who could know is just az, aki tudhatná, disturbing point, I would even say. So no one knows it. Az inkább az utunkban áll, tehát senki sem tudhatja. So we are not relying on how to. Nem arra hagyatkozunk, hogy hogyan tudnánk megcsinálni. Right now on how to be here. Tehát nem arra hagyatkozunk, hogy hogyan kellene itt lennünk. Egész egyszerűen csak vagyunk when we come itt. Back and we are home, tehát amikor visszatérünk az a normális környezetünkbe, of the experience is coming, akkor a megtapasztalások próbára tesznek minket, oh my God, és az how? elme visszajön, és újból ugyanabban az üzemmódban. Hogyan csináljam, mit tegyek? How to go back? Hogyan tudok visszamenni? Hogyan kellene gyakorolnom, hogy újból ott legyek? Hogyan? And we might even try some practices. Meg is próbálkozhatunk bizonyos gyakorlattal, hogy újból tisztaságot, megértést és békességet leljünk. It often doesn't work. És a legtöbbször nem működik. Why? Miért? Because it's not in our mind hand. Még egyszer, azért, mert ezt nem vagyunk képesek az elménkkel elérni.
We have to really understand what's happening here. Ezt tényleg meg kell, hogy értsük, hogy akkor valójában mi történik itt. Do we have some satsang skills? Vannak szatszang képességeink? Some special satsang skills right now? Különleges szatszang képességet gyakorlunk ebben a pillanatban? Really. Nem igazán. Not really. Nem. There is natural distance towards the mind. Egész egyszerűen csak egy természetes távolságból szemléljük az elmét. Van egy természetes távolság az elménktől, az elménknek az ötleteitől, gondolataitól. Towards its ideas, what to do, what's good for meditation. Azokkal az elképzelésétől, hogy mi a jó meditációhoz, mit kell tenni ahhoz, hogy békére leljünk. És amikor otthon vagy, when there is challenge, where panic attack of the mind comes back. Támadási az elmének, egyéb kihívások érkeznek az életünkbe. We try to cover it with doing. Megpróbáljuk cselekedettel betakarni, but we get tired eventually, no? De ez fárasztó, nem igaz? Yes. Igen, we get tired. Igen, ebbe belefáradunk. So again we stop. Tehát mit tegyünk? Álljunk meg, the state. És megpróbáljuk meg létrehozni az állapotot. I don't know what we do. Nem tudom, mit teszünk. It's not a doing. Mert ez nem egy csinálomság, nem egy cselekvés. It's again being present. Újból. Being witness towards csak this machine coming back. Tanulja vagy ennek az egész folyamatnak, tisztán látod, és jelen vagy. And either I'm gonna do it the old way, és vagy a régi módon fogom csinálni, by trying to, oh my God, azáltal, hogy megpróbálok valamit csinálni, hogyan nyugodjak meg, mit tegyek, Isten, le akarok nyugodni, mit csináljak. It doesn't work. És ez nem működik. Or maybe it works for 5 minutes and then lehet, hogy 5 percig működik, aztán robban a bomba. So we are going to the root of satsang. Menjünk a szatszang gyökeréhez. This is the surface. Menjünk vissza az alapokhoz. Ez a felszín. Mind is the surface. Az élet a felszín. Hullámzik. What's underneath? De mi van alatta? And just answering this question is not enough. De megválaszolni ezt a kérdést nem elegendő. We have to connect with that by being that. Kell. Azzá kell válnunk. Like we naturally are right now. Mint ahogy most is az vagyunk ebben a pillanatban. So this strategy, if we can call it, ez a stratégia, ha nevezhetjük így, works better than some small pills or some small creams, mint egy kis meditation, krém, yoga, vagy egy kis meditáció, egy which kis will work for a moment. Ezek pillanatokra működni fognak. Amíg gyakorlunk, meghozzák a hatást, de amikor abba hagyjuk, akkor megszűnik. What am I actually? Mi vagyok én? Ki vagyok én? Am I this surface only? Én csak ez a felszín vagyok? Tudatában vagyok ennek? What is prior? Mi volt itt a legelőször? Mi az, ami megelőz mindent? And also acceptance sometimes of a states our body is at. És néha elfogadni azt, ami történik because a testünkben. Sometimes we are going through challenges. Mert néha ilyen kihívások elé állít az élet. And we will just feel the consequences of the challenge. It's normal. Érzékeljük a kihívásnak a hatásait. Ez normális. As everybody in this world. Mint mindenki, aki ugyanezen keresztül megy, aki él itt ezen a földön. To also don't have too much expectations towards this human being. Ne legyen túl sok elvárásunk felől that it has to deal with everything like super perfect always. Bármi is történjen vele, az teljesen rendben van és tökéletes úgy, ahogy van. It's like watching ourselves from mint hogyha magunkat látnánk innen. Yeah? You hear the question and the answer?
You hear the pointing. Great. Hallod a kérdést, hallod a választ, érzékeled az útmutatást, hogy hova mutat. Thank you. Igen. Thank you. Köszönöm. Köszönöm én is. Good. Nagyon jó. Nem akarok kérdezni. I don't want to ask a question. Csak ebben a térben szeretnék lenni veled néhány percig. I just want to be in this field with you for a few minutes, if possible. Aren't you already? Nem vagy már ott most is? Csak nézni akarlak egy kicsit. I just want to watch you, then it makes it for me easier. Közel. From close by. Just to watch you, it helps me. It's just an imagination. Ezt te találtad ki. It's just an imagination. Ezt te The awareness has no a tudatosságnak nincsen special place. It's everywhere. Nincs egy különleges helye, mindenhol ott van. It's absolutely everywhere. Tökéletesen mindent betölt. And there is no more or less. És nincsen nála több, és nincsen nála from kevesebb. Where do you see? Honnan látsz? Do you see the place from where you see? Onnan látsz, ahonnan. From where do you see me? Honnan látsz te where most engem? do I appear? Hol jelenek meg? Appear? Ezt a testet honnan látod? Is there any close or distance from this perspective? Van ebből a látásmódból távolság, létezik-e távolság vagy közelség? It's all one. Minden egy. It's all one happening. Minden egy történés. I am appearing in the awareness of yours. Én megjelenek and my a awareness is same as your awareness. We are in one all the time. We are mindig egyek one. vagyunk a tudatosságban. Minden egyes pillanatban. And the seeing is seeing everything. És ez a látás mindent lát. As seeing everything as it is. És mindent úgy lát, ahogyan van. As it flows, as it manifests. Ahogy manifestálódik, ahogy hullámzik. I'm just a reflection. Én csak egy visszatükröződés vagyok. Right now. Ebben a pillanatban. And the pointer is towards awareness. Az útmutatás arra, hogy a tudatba which is completely impersonal. A tudatosságban legyünk. The awareness which I'm speaking about is completely impersonal. Az a tudatosság, amiről beszélek, abban személytelen teljesen. Nincsen tanár és tanítvány. There is no wisdom, nothing. Nincsen benne bölcsesség, semmi sincsen benne. Csak a tudatosság van. Just being here. Csak az itt van. Maybe you just want to listen to this, to hear this pointing. Hogy hallani akarod ezt az útmutatást. No nincsen szeparáció, nincs megosztottság, elkülönültség. It appears so. Úgy tűnhet, hogy van. All has one essence. De mindnek egy a gyökere, az alapja, a forrása. This something which is free from what we see. És ez a valami még attól is szabad, amit látunk, érzékelünk. Right now. Most is. It's completely impersonal and neutral.
Teljes mértékben semleges, és teljes mértékben személytelen. It's not mine. Not mine. It's not mine. Mine. Nem az enyém. It's not yours. És nem is a tiéd. It's everyone's everything. Mindenkié minden. Nothing personal. Teljesen személytelen. Nincs benne semmi személyes. No even special place. Nincs egy különleges hely benne. Contains everything. Mindent magába ölel, magába foglal. It's not what is reflected, but from where. Ez nem az a lényeg, amit visszatükröz, hanem az, hogy honnan. It's not about what's manifested, but from where. Nem az a lényeg, ami manifestálódik, hanem az, hogy honnan. It's not about what's happening. Nem az a lényeg, hogy mi történik. But where is the source of it? Hanem, hogy honnan eredeztethető. Honnan ered. We can't even get closer. Nem is vagyunk képesek közelebb kerülni. It's not possible to get closer. Nem vagyunk képesek közelebb kerülni. Nem It's lehetséges. not possible to get near. Nem lehetséges megközelíteni. These are all just mind states. Ezek mind csak az elmének a képződményei, állapotai. From where it all springs from. Mi az eredete mindennek? You are it. Te vagy az. Always. Mindig is így volt. If we didn't get interpretation what we see in this room, ha nem értelmeznénk azt, ami ebben a teremben történik, I mean, look around the room. Akkor körülnézek ebben a teremben. Látom az embereket. And just look around. És csak körbe tekintek. If we didn't get and if we didn't find interpretation, nincs és nem értelmezzük a látottakat. I am here and you are there. Én itt vagyok. This is me, this is ez you, én this vagyok, is az me, már this te is vagy. it. Ez én vagyok, ez nem én vagyok. Refer everything towards myself, towards this separate entity. Nem mindent oda vonatkoztatunk vissza, hogy én egy különálló entitás lény vagyok. Mit látunk valójában? Forms, objects. Whose are them? Kinek a tárgyai akkor ezek? The universe, nature.
And what if we look for a moment this kind of eyes? Mi van, ha ezekkel a szemekkel tekintünk körbe? Without interpretation, me, you, me, you, me, you, me, you. Then there is nothing. That's what I see. Do we have some special relationships with the objects, or they are all one? Van bármilyen különleges kapcsolatunk a tárgyakkal, vagy pedig mindent egynek látunk egy adott háttérben? They are outside. But how can they be outside? Hogyan lehetnének kívül? How can they be outside? Min vannak kívül? Only if I believe there is something that can be outside. I mean, when you have our eyes open, what is outside? Ha nyitva van a szemed, mi van kívül? Everything you are. Minden, amire rátekintesz, az te vagy. Everything. Minden. And one of its object is this interpretation, me and you, me and you. It's also one of its objects right now. Tárgyi viszonyoknak az egyik következménye, amikor azt látod, hogy vagy te, és vagyok én. És ezt nagyon komolyan vesszük, ezt az értelmezést. Right now. When we refer things towards ourselves, amikor önmagunkhoz viszonyítunk, az is az egyik tárgy. But önmagunk is csak egy tárgy vagyunk. Doubt this. De ezt nem kérdőjelezzük meg, hanem ezt valósnak vesszük. De lássuk magunkat is csak egy folyamatként, egy történésként. Például most ez történik, fölemeltem a poharat. Most ezt csináltam. Our thoughts, it's one of the happenings. A gondolat is csak egy folyamat, egy történés. Ezek mind csak tárgyak. Referring to myself, it's another object. Önmagamra hivatkozni, ez is csak egy tárgyasítás. Like any. Vagy bármi. So if we don't take this interpretation so seriously. Hogyha ezt az értelmezést nem vesszük olyan komolyan. Who are we? Kik vagyunk valójában akkor? Who are we? Kik vagyunk akkor? If we don't take this so seriously. Hogyha ezt nem vesszük alapként. If we just see it as it is, one of the happenings. Úgy látjuk őket, mintha csak egy folyamat, egy történés lenne. Egy hullám jött egy másik hullám. Egy harmadik hullám is jött. My life. És így hullámzik minden. I like it. Úristen, ezt szerettem. Ó, ezt a hullámot nem szeretem. És mindegyik csak tovább tűnik. We hear this, we see this. Halljuk, látjuk, egy újabb tárgy. What sees this? De mi látja mindezt? What sees this, all of this? Mi látja mindezt, mindent? And why this interpretation is the most important for us? Isn't that és crazy? Miért ez az értelmezés az, amit mindenképpen valósnak tekintünk a rendszerben? Just distance from it for a moment and see it's just another object. És akkor lásd meg aként, ami az. Csak egy tárgy. But these objects will fight for its life. De ez a tárgy, ez majd küzdeni fog az életben maradásáért. Will fight for its life. Életben szeretne maradni, és megküzd érte. Nem. Oh no, I don't like it. Ez nem It's really stupid actually. Ez tényleg hülyeség. Ennek nincs értelme. Is it possible that Advaita is so stupid? Lehetséges, hogy az Advaita ekkora badalság lenne. Mindenfélét összehord ez a nőszemély. Actually, it's very boring. I'd rather think of something else. Nagyon unalmas, inkább valami másra gondolok most.
Actually, I would like to go into some nice spiritual state to feel peaceful. Inkább valami más spirituális állapotot vennék föl, amiben fantasztikusan és békésen érzem magam. Because I want to just feel fantastic. Ezeket az útmutatásokat nem akarom meghallani, csak jól akarom magam érezni. It's not about being peaceful here, but about having clarity of the nature of things. Nem arról szól ez itt most, hogy békére leljünk, hanem inkább arra, hogy önmagunkkal kapcsolatban és a dolgokkal kapcsolatban tisztállásunk. As the meditation is not giving me peace, mindaddig, amíg a meditáció nem békességhez vezet, akkor nem akarom. Én jól akarom magam érezni. I want to feel great. Szuperül akarok lenni. And I want to be enlightened as well. Ja, és meg is akarok világosodni. Objects. What I'm speaking. Objects. Mind csak tárgy. Our thinking is not our friend right now, guys. A gondolataink azok most nem a barátaink. Whatever you are upset about, triggered about, it's not your friend. Bármi, ami téged mozgásba hoz, ami téged aggaszt, amíg a gondolataid, a testreakcióid, az elméd reakció, ezek mind csak tiltakozások, és próbálnak harcolni. És azt mondják, én tudom, rám figyelj, tárgyak. Csak egy újabb tárgy. It will fight, it will scream. Harcolni fog, ordítani fog. What are we talking about here? Miről beszélünk akkor itt most? Tárgyakról. Another object. Még egy tárgy. I didn't like this meditation because I didn't feel peaceful. Nem tetszett ez a meditáció, mert most ebben én nem éreztem olyan jól magam. És békés nem voltam. Or I paid for this peace and I didn't get it. Fizettem a békért, és nem azt szolgáltatták. It shouldn't be like this. Ennek nem így kéne, hogy legyen. I paid. Fizettem, nem igaz? Come on. Gyerünk. Just give me this peace right now. Add ide a békét, amit ígértél. Another object. Még egy tárgy. Another object. Your mind is not your friend. Az elme nem a barátod ebben a pillanatban. It's really not your friend. Tényleg nem a barátod, hidd el. You want to transcend this. You want to see this as just a reaction. És úgy kell, hogy biological reaction, hogy egész habitual egyszerűen csak egy reaction, nothing reakció. else. Csak egy reakció. Why you think it is you? Miért gondoltad azt, hogy ez te vagy? Why you think the reaction is you? Miből következtette arra, hogy egy reakció te vagy? A reakció csak a test reakciója. Ez nem te vagy. It's just a reaction. Csak egy reagálás. Just a little drama. Egy pici dráma egy pillanatra. Oh, I'm right. Igazam van. I'm so right. Már megint igazam van. Shouldn't be like this. Life shouldn't work kéne, like this, actually. Különben is az élet nem így működik, na. I know how it should work. Azt tudom viszont, hogy kéne, hogy működjön. This way, I mean, the mind is not your friend, it's just a reaction. Who is behind it? Értem What's azt, hogy nem a barátod. that? Mi van mögötte? Mi What az, is mi az conscious elme of that? mögött? Mi az, ami tudatában van az elme reakcióinak? Are you this reaction? Te ez a reakció vagy? No. Nem. Reaction simply happens. A reakciók csak önmaguktól jelennek meg, történnek. You are conscious of it. És te tudatában vagy. Look. Nézd. You are conscious of it. Legyél tudatos erre. You are conscious of being a hero and you're conscious of being a victim. Both in the same mechanism. Tudatos vagy arra is, amikor a hős vagy, és tudatos vagy arra is, amikor te vagy az áldozat. Lásd mindkettőt úgy, ahogy van. So this is the transcendence, I mean. Ez alatt értem azt, hogy transzcendentálni, felülemelkedni rajta. An object. Csak egy tárgy.
And how can we be feeling guilty for automatic reactions of our body-mind? Hogyan érezhetnénk magunkat rosszul, bűnösnek attól, amiről nem is tehetünk, csak a testünknek és az elménknek a reakciói. Ez teljesen badarság. Csak lépj ki belőle és lásd. Azt se tudod, mi lesz a következő gondolatod. Wait for your next thought. Várd meg a következő gondolatod. Tudtad, hogy mi lesz? So what's behind? Mi van minden mögött? Is always. Az mindig ott van. Az örök. And from that perspective, és ebből a nézőpontból, this intimate feeling of yours, ez a intim érzeted magadról, is just one of the objects. Ez is csak egy tárgy, lásd így. If you want to keep them like this, és hogyha így szeretnéd megőrizni, you will suffer. Megszenveded. But you know who is there? Your mom, your father, your neighbor, your school, the books you've read, everything you experience is minden, there. amit megtapasztaltál, But you know minden what? ott tárolódik. It's all the past. De ez mind csak múlt. What are you really? Mi vagy? Ki vagy te valójában? What's behind? Mi az, ami minden mögött ott van? Are you there? Tell me, are you there or not? Te ott vagy nem? Mondd meg. Are you aware right now? Tudatos vagy ebben a pillanatban? Yes. Igen? By being aware, I mean awareness, natural state. A tudatosság alatt a természetes tudatosságot értem. This is prior than the thinking. Ez megelőzi a gondolkodást. This is prior than your story. Ez megelőzi a sztoriainkat. This is before your interpretation. Ez megelőzi azt, hogy értelmeznénk az érzékelt dolgokat. And the interpretation is not always your friend, really. És az, hogy értelmezünk, a legtöbbször nem a barátunk, ismerjük el. But we mostly rely on this interpretation. De legtöbbször subject, object, me and az you. értelmezésekre hagyatkozunk. Én és az, ez és az, jó ez nekem, nem jó ez nekem. And of course this mechanism in everyone is purely egoistic. És ez a mechanizmus mindenkiben teljesen egocentrikus. Here is really nothing wrong. It's actually okay. És az ego alatt itt most nem hiszem, valami rosszat értek. Biological mechanism which is quite okay. Biológiai mechanizmus, ami így működik és rendben van. Én központú. We in that sense, ebben az értelemben, we are all egoistic. Ebben az értelemben mindannyian én központúak, egoisták vagyunk, mindannyian. But now you can see that this is not all about you. De most láthatod azt, hogy ez nem csak rólad szól. You are before. Te azelőtt is voltál. And if this mechanism loses its grip, és a mechanizmus elkezdi a szorítását enyhíteni, we experience freedom, akkor megtapasztaljuk a szabadságot, lightness, könnyedséget, happiness, boldogságot, natural state, természetes állapot. But we can't get rid of it. De nem tudunk tőle megszabadulni erő által. Only by clarity, really. Csak a tisztánlátás segíthet. And the clarity is, és a tisztánlátás really seeing those mechanisms. Valóban látja ezeket a dolgokat a helyén, ezeket a működéseket, mechanizmusokat. As you do now. Mint ahogy most is látod.
So my only point on this retreat on satsang is the only point of mine. Egyetlen egy útmutatásom, vagy amire rá szeretnék mutatni ezen az elvonuláson, az az, is that we will never get anything, semmit sem vagyunk képesek elérni, which will bring us any of peace, ami bármennyi szabadságot, békét is hozhatna, hogyha ezzel az erővel, a fejünkkel próbáljuk meg elérni. Ismerni fogom a megvilágosodást. Tudni fogom, hogy kell meditálni. Tudni fogom a receptet a boldogságra, hogy hogyan viselkedjek. Azt is tudni fogom, hogy hogyan kezeljem az életet. De mindennek az alapja mi? Én. Én, aki tudja, hogy hogyan kell viselkedni, hogy hogyan csinálja. Mindez az énen alapszik. Én tudom. Really will give you nothing. Végső soron semmit sem fogsz kapni ettől. És valójában nem is lehetséges így békére lelni ezen az úton. Tehát a szatszang egyetlen értelme, is to see those attempts, hogy lássuk ezeket a kísérleteinket, hogy így elérjük, és hogy lássuk őket úgy, hogy az elménkből hozzuk őket létre, és ismerjük föl, hogy a béke, ez megelőzi ezeket az erőfeszítéseinket, már ott van. You are that before. You are that already. Már az voltál, már az vagy. Még mielőtt belekezdtél volna, még az erőfeszítés előtt. 40 év meditáció mit fog adni neked? Semmit sem fog adni, amint már nincsen. A legjobb keresztény akarsz lenni, a világ legjobb embere akarsz lenni, semmit sem fog adni. The best well-behaved person on the planet. Én viselkedtem a legjobban az egész bolygón, semmit sem fog érni. If you read all books and you see all enlightened masters, hogyha az összes megvilágosodott mestert felkeresed, és az összes szavukat megfogadod, amiket mondanak, nem fog semmit se adni. If you go to all places which have some special energy, az összes szent helyet meglátogatod, amikor különleges energiák vannak, nem fog semmit se kapni. Ezzel a hatalmas akarásommal saját magamat börtönözöm. Is with my huge effort trying, do I create my own prison with this? Yes. This is the way of creating prison, exactly. Igen, pontosan így hozzuk létre a saját börtöneinket. From smaller cage to bigger cage is always the cage. Kisebb a ketrec, nagyobb a ketrec, még nagyobb, teljesen mindegy, attól függetlenül ott just van a ketrec. Just maybe more comfy one. Lehet, hogy a valamelyik egy kicsit nagyobb ketrec, többet tudunk benne mozogni. Gyönyörű, köszönöm. So in some sense, bizonyos értelemben véve mondhatjuk úgy is, some pointers were given many years back. Voltak olyan útmutatások, amiket éveken keresztül that in some sense we just step out of this world. Hogy amikor azt mondják, hogy kilépünk ebből a világból, kilépünk, ezt használják. We are stepping out of this realm. Hogy ebből a valóságból kilépünk. Stepping out really. Kilépni belőle. But actually we are still in the same room, no? De mégis ugyanabban a szobában, teremben ülünk, nem igaz? But in some sense we are completely bizonyos out értelemben
teljesen kiléptünk. We are out of its rules. Kiléptünk ebből a szabályrendszerből. Én sem változtam meg. Ugyanúgy nézek ki. Didn't change circumstances. Körülmények sem változnak. Minden más. Mégis kint vagyok. And did I escape somewhere? És valahol elmenekültem egy barlangba, vagy or do I have to behave specially now because I escaped? Másképp kell viselkednem azért, mert kimenekültem? No. Nem. It's just right now. Csak itt és most van. This is transcendence. Ez az, hogy transzcendentálni. Transcendence is not going to transcendent stage of bliss, really. Ez a transzcendencia, az nem azt jelenti, hogy egy transzcendens állapotban fogunk gyönyörben úszni. It's not about that at all. Nem erről van szó. It's another step to overcome and say, oh my God, just leave me alone. Akkor csak még egy lépés lenne, amit meg kellene haladnunk, hátra kellene hagynunk, ki kéne lépnünk belőle. It's not about that. Nem I don't have to do it. Nem kell, hogy csináljam. So when Christ said, he said something like, I'm of this world. He said something like that. Krisztus valamikor mondott olyat, hogy nem erről a világról való vagyok. Nem ebből a világból való vagyok. No, it's just more precisely the Hungarian version. But it doesn't mean I'm not hungry. The body is not hungry. I'm not eating. Nem vagyok éhes, amikor éhes vagyok, eszem. Nem tudok szeretetet kimutatni, nem táncolhatok, nem dolgozom. Raising my children. Nem nevelem fel gyermekeim. All of it still happens. Mindez megtörténik ugyanúgy. But I will never take the same way. De nem ugyanazzon a those interpretation. This will never be my God again. Ezt újból nem teszem az Istenemmé. It's not a God. My thinking is not a God. A gondolataim nem az Istenem. Nem a feljebb valóm, nem irányíthat. So once we find the distance towards our own thinking, hát amikor egy tisztes távolságból szemléljük a saját gondolkodásunkat, akkor látni fogjuk, hogy mindenki más is ugyanebben van. Egész egyszerűen nem tudják, mit cselekszenek. Ugyanez volt a helyzet, amikor megfeszítették Jézust, akkor egész egyszerűen ugyanez volt, hogy azt mondta, hogy nem bocsáss meg nekik, nem tudják, mit cselekszenek. 99% az emberiségnek tényleg ebben az állapotban van, nem tudja, mit cselekszik. És amikor elhisszük ezeket a gondolatokat, amik a fejünkben vannak, és komolyan vesszük őket, akkor mi is ezt tesszük. De akkor csak dőljünk hátra egy pillanatra, és nézzük meg. És lássuk. Do I have to have now some special enlightened lifestyle? Akkor mostantól egy különleges, megvilágosodott életmódot kell élnem. So that's why we say also when you transcend the mind, when you transcend the eye, hogy amikor felemelkedsz az elmén, everything. Felemelkedsz az énen, akkor minden mást is meghaladsz ezzel, transzcendentálsz mindent.
Now we start understanding also why the understanding, azt is megértjük ezáltal, awakening is not for the eye, but it's from the eye. Hogy amikor azt mondják, hogy a valódi felébredés az nem az énben történik, hanem a felébredés az énből történik. May I ask something? Jól értelmezem akkor, amit mondtál, hogy senkit nem kell megváltanom, és senkire nem kell a saját akaratomat ráerőltetni. Mondjuk az édesanyámra. Do I understand well that so I don't have to force or put my will or my own will to any other being, for example, my mother, to tell someone hogy mit csináljon, vagy igen, mert hogy what to do. She has difficulty in walking, and I always advise her to walk more, move more. So is it okay to put my will on someone else in this way? Force my will, not force, but to. I would like her to move easier, so I always encourage her to move more, to it's freedom. Why not to ask? Why not? It's your expression of love. Ez a szeretetet kifejeződése, a törődésedé. It's just your expression of love and care. Hogy törődni akarsz az édesanyáddal, és ezt így fejezed ki. It's just expression of your love and care and. Így fejezed ki a szereteted és törődésed. We live together. We share the same home. És még egy kérdésem. One more question. Időnként látom. Sometimes I see. Not before, but after. When I was not really treating her nice. És lelkiismeret furdalása van, de ezek szerint and then I don't feel good about it. Úgy cselekszem. I have to maybe. Tehát, hogy a gondolat által. Maybe I have to take that I'm not the one who's acting. Yes, so don't take too much guilt. So I don't, yeah. Yes, don't take it. Yeah. Tehát az a javaslat, hogy ne érezze úgy, hogy ő a bűnös, és ne legyen lelkiismeret furdása, amiatt, ha esetleg olyat tett, amit később megbán. Hát inkább csak szavakkal. Csak szavakkal? Bántod meg? Hát időnként acsarkodok. Sometimes with the words I do offend or hurt my mother, and I only see it afterwards. Yeah. It happens sometimes. Ez megtörténhet. De rögtön utána, tehát látom, hogy nem kellett volna. But later after I already see that it was not right, or I shouldn't have done it. Mm-hmm. Köszönöm. Yeah, the guilt is a big part in human's brain. A bűntudat egy nagy részt foglal el az emberi elmében. But it obviously also shows that. De ez nyilvánvalóan azt is megmutatja. We didn't have control. Hogy nem volt that we don't have control. Felette a fölött, ami történt. It's this feeling of guilt. It can gives us also some understanding. Ez az érzés, hogy megbánjuk we azt, all amit have tettünk. Good intention and we all want good, but we are conditioned. Jó szándékkal vagyunk felvértezve, de mindazonáltal kötnek minket a kondícióink. When you have a clarity and understanding. Megvan ez a tisztaság és a megértés. Natural compassion arises towards yourself. Természetes együttérzésébed önmagad felé, a saját tested és a mások teste felé. Natural understanding. Természetes megértés következménye.
So you can now also see if you want to live in cage. Tehát most már azt is láthatjuk, hogyha egy ketrecben akarunk élni. Of your own thinking. A saját gondolkodásunknak It's a quite ketrecében. claustrophobic. Ez nagyon bezártságérzetet fog okozni, klaustrofóbiát. Or by seeing this claustrophobia, vagy ha rátekintünk erre a klaustrofóbiára, a saját gondolkodásunk által teremtett klaustrofóbiára, már is kiléptünk belőle ezáltal. Right now. Itt és most. We just don't have to take it so seriously what's happening down there. Csak nem kell olyan komolyan venni, ami ott történik. És lásd, hogy ezek az értelmezéseink, as objects, ezek mind csak tárgyak. So don't take guilt for those objects. És ezekkel a tárgyakért nem kell, hogy bűnösnek érezzük magunkat. And don't take pride for those objects. És büszkének sem kell lennünk. Because if you take guilt and pride, mert they a bűnösséget both refer to non-existent I. És a büszkeséget vesszük, mind a kettő egy dologhoz kapcsolódik, egy nem létező énhez. Okay. Rendben vagytok? Crazy. Őrültség. But does it make sense in some way? És mégis van benne valami értelem? Bizonyos módon. Good. Jó.